Az AVE már rosszindulatú daganatos megbetegedésekben szenvedők onkológiai kezelésének kiegészítésére szolgál. A tápszer a jelenlegi legkorszerűbb és leghatékonyabb eljárással készülő liofilizált búzacsíra kivonatot tartalmaz. Feltalálója dr. Hídvégi Máté biokémikus, aki az 1990-es évek óta foglalkozik ezzel a kutatási területtel. Természetes alapú találmányai és innovációi emberek százezrei számára teremtették meg egy jobb élet lehetőségét. Próbáltam egy természetes eredetű kivonatot előállítani. Ez egy nagy áttörés volt, hogy nem csak szintetikus anyagból lehet rákellenes készítményt csinálni, hanem lehet tulajdonképpen egy élelmiszerből. Amit egyre inkább alkalmaznak a daganatos betegek kezelésében. A készítményt Szentgyörgyi Albert, a magyar Nobel-díjas tudós öröksége nyomán fejlesztették ki magyar tudósok. Nos, találtunk néhány nagyon érdekes anyagot a búzában, és arra az eredményre jutottunk, hogyha a búzát összekeverjük az aszkorbinsavval, a C-vitaminnal, akkor az képes megölni a rákot, legalábbis az állatokban. És ezt most ki szeretnénk terjeszteni az emberekre. A napjainkban alkalmazott, speciálisan előállított tápszer alapanyaga is a búza. A búzaszemben levő csíra rész, ami egyébként egy malomipari hulladék vagy melléktermék, takarmányokba keverik bele. Ebben vannak olyan molekulák, amelyek a daganatsejtek működésébe jelentősen beleszólnak, és azt jelentősen akadályozzák. De nem szabad formában vannak jelen ezek a molekulák, hanem különböző egyéb molekulákhoz vannak kötve. És egy fermentációs eljárást dolgoztam ki, amivel ezeket onnét föl lehetett szabadítani, és föl lehetett dúsítani ebben a kivonatban, amit úgy hívunk, hogy fermentált búzacsíra kivonat. A fermentáció, vagy más szóval erjedés során kinyert hatóanyagokból állítják elő a szilárd készítményt. Itt lehet két módszert alkalmazni. Lehet egy hőt igénylő vákuumszárítást igénybe venni, orvasztószárítást. Vagy pedig lehet a liofilizálással is előállítani ezeket az anyagokat. A liofilizálásnak az a lényege, hogy itt is anyagot akarok előállítani, kivonni mondjuk egy vizes oldatból. A benne lévő száraz anyagot szeretném tényleg kinyerni száraz formában. De ez egy hőérzékeny anyag mondjuk. Jéggé fagyasztom az oldatot, vákuumba helyezem ezt a jeget, megfagyasztott oldatot, egy picit melegítem, egy adott program szerint végigfut ez a szállítási folyamat, és a jég az sublimál. Azaz szilárd halmazállapotból légneművé változik. A kétféle előállítási folyamaton kívül a készítmények kiszerelésükben is különböznek. Létezik tabletta, granulátum és ízesített liofilizátum is. A gyógyhatású szert bizonyos rákos folyamatok kiegészítő, támogató kezelésére alkalmazzák, hogy kellemesebb életminőséget biztosítsanak a betegek számára. Általában a daganatos betegek gyógyításában a kemoterápia során, meg a sugárkezelés során létrejönnek mellékhatások. A mellékhatások pedig olyan erősek is lehetnek, hogy megakadályozhatják, hogy tovább folytassák ezt a kezelést. Na most ez a készítmény, ez a mellékhatások kialakulását befolyásolja, csökkenti, tehát lehetővé teszi, hogy végigvigyék azt a dózist, amire a betegnek szüksége van. A készítményt nem csak daganatos betegeknek ajánlják, hanem autoimmun betegeknek is, de megelőzés céljára is használják. A termék nem véletlenül nyerte el 2006-ban az év legjobb új táplálkozástudományi terméke fődíjat, a terület egyetlen Oscar-díjának számító NutraWardot. Ez egy nagy elismerésnek számít, hogy a világon nem nagyon van olyan nem gyógyszer az onkológiában, ami mögött ekkora tudomány van, és ennyi klinikai bizonyíték.